Milyen muzsikát játszik a Mistral? Mit fogunk hallani? Vegyeset. Verséneklés. Sajátos stílusban. Kicsit megcsapta a fülem, olyan kalákás beütés volt, nagyon kellemes, lágy melódiákat hallottam most. De vannak a teljesen könnyű zenei indítatású dolgok is vannak. Régi zenei indítatású zenéink vannak. Népies indítatású vannak. És honnan jön? Tehát látod, hányan vagytok a zenekarban? Hány tag van most itt jelenleg? Együttest szeretünk mondani egyébként, és 5-en, de ebből 4-en állunk színpadon. Valamit kellett hallani. Nekem az nem tetszik, hogy ízig-vérig magyar és mégis modern. Azt mondják a tévében, hogy összeverekszünk. A magyar nem lehetne modern. A magyar az világ életében modern gondolkodású. Jó van, na! Tudom, nem, csak ez engem zavar. Szóval én modernnek érzem magam, és mert te mégis konzervatív vagy. És milyen hangszeren játszol? Én a lélek hangszeren játszom, én a furgyán. És te? Nagybőgő, mélyhegedű, a test hangszer. És egy 100 nevezetű török hosszú. Belenni kész a lény, mosolygós és kövér, gyöngéring ahonnan, asszonyom gyűlögér. Meglátszat felém fűköt, és a napszét túlhaján parancsíkodnak. Körben egyre tisztul, és folyton csendesül, az elkergetett fény mindenre visszahűl. És mi nagy kalapként hordozta az eget, feletlen áll a táj, s felhővel integet. Nem vagyunk olyan figurák, legalábbis én biztosan nem, de szerintem a többiek sem, hogy egy zenei stílus mellett tesszük rá a voksunknak. Én egyébként a Mistral együttes különböző tagjaival voltam már Deep Purple koncerten, voltam Hun Hurtu Tovai Torok éneklő koncerten és komoly zenei koncerten. Az nagyon jó. Tehát, hogy mindenhonnan, főleg a mai világban ebben a átglobalizált társadalomban mindenféle helyről lehet. Globalizációt felejtsük már. Minden helyről lehet táplálkozni, nem? Globalizáció, basszus, klarinét, ez a legnagyobb hülyeség. Minden helyről a zene az ősi, basszus. Minden helyről lehet táplálkozni, csak nem érdemes az. Sötét éjben, 1514-ben, a kakas épp harmadszor szólt, Dózsa feje Szegeden volt. Pálffy bíró felemelte, hajnal előtt sírba tette, s lenn a sírban némán, mélyen alszik a fej vak sötétben. Pálffy bíró piros lánya, hófehérlőn nem sokára, mint Viola rózsa mellett, elvad ő is Dózsa mellett.
héten éjjel, mikor csak a kakas éven kigyúl egy láng, mint az őszen a szegedi temetőben. Nézi más láng lobogását, földi tüzek égi mását. Vár egy napot fölkelőben, régi magyar temetőben. A világzene, mint megfogalmazás, az már magát foglal egy fiókot.